Mutatom gyorsan, miket kaptak a gyerekek, és ezeket hogyan használjuk fel. Én Nemeszegi Nagyenéki vagyok, élelmiszermérnök, táplálkozástudomány szakember és PhD hallgató. A videó végére szerintem mindenki számára egyértelmű lesz, hogy annak ellenére, hogy tudom, hogy ezeknek az ételeknek a nagy mennyiségű fogyasztása miket okoz, és sem tiltom meg számukra ezeknek az ételeknek az elfogyasztását. És akkor kezdjünk a gyakorlattal, majd folytatjuk az elmélettel. Az ilyen jellegű telt csokoládé figurákat tök jól össze tudjátok törni, bele tudjátok tenni a zapkásába, süteménybe, és könnyen el tudjátok koptatni. A diákcsomege mix, nagyon jó, és tök jó, egyébként van benne magvak, és van benne mazsola is, szóval vannak benne kandírozott gyümölcsök is, ezek cukorra vannak bevonva, ezeket vagy kiválogatjátok, vagy ugyanúgy valami gyümölcskenyérbe teszitek bele, tehát valahogy így szépen elsimítjátok ezeknek a mennyiségét. Mazsolánál figyeljétek meg, hogy sokszor használnak olyan olajokat, amiket érdemes lemosni. Ha ezek így rákerültek, akkor forró vízről dicsétek le, miatt felhasználjátok. A kindercsokik általában nem a magas kakaótartalmú édességek közé tartoznak, ezekkel is bánjatok nagyon óvatosan, pont ahogy a nyulakkal is. Hogy megnéztek egy kinder tojást, ebben igazából 20 g csoki van, tehát hogy ez mintha egy sor csoki lenne, hogyha ennek a felét teszik meg, az igazából 2 kocka csokinak számít. Ez, hogyha rálapítjátok szépen valaminek sütőnek a tetejére nagyon vékonyan, akkor ezzel nagyon jól el lehet koptatni. Példát hozzá, készítetek egy házi szabszeletet, ennek a tetején tök vékonyan ellapítjátok, és igazából így nagyon kis mennyiséget fog bejutatni belőle a gyerek, és mégse lett egyébként számára különleges, mert fel lett használva. Kisebb, kemény csokikat is kaptatok, ezt negyedeljétek, és így kínáljátok a gyermeketek számára. Azért olyan 4-6 éves korig fulladásveszélyesnek számítanak az ilyen kemény, kicsi, kör alakú édességek is, szóval ezekre nagyon-nagyon kell figyelni. Vízban lévő kis bogyókák szintén fulladásveszélyesek lehetnek, de ugye ezek szerencsére nem olyan kör alakúak, amik elzárhatják a légutakat, mert nagyon picik és oválisak is, szóval egy fokkal egyébként jobbak. Ide beszúrnám azt, hogy nagyjából olyan 1,5-2 éves kor körül alakul már ki az a rotációs mozgás, amivel egy-egy keményebb ételt el tudnak fogyasztani a gyerekek. Persze tudom, hogy sokan azt mondják, hogy az enyém meg tudja enni, hát már 2 éves múlt. Oké, csak majd a figyelme mondjuk egy jobbiskorban már nem ott lesz. Mindenféle kis csokikánál nagyon fontos az, hogy a belső érzetüket növeljétek, és ne külsőleg korlátozzátok őket, hiszen ha nem lesztek ott, akkor már ugye ez a korlátozás feloldódik, és így ezáltal nem tudtok majd rájuk hatni. Itt a kezdetektől fogva a megfelelő szülői stílus lesz, ami elkísértétek az úton, és ezáltal tudjátok segíteni azt, hogy később se csúszson el annyira az édességeknek az elfogyasztása. Hogyha bármilyen csokit kínáltok, akkor ezt kínáljátok dióval, kesúdióval, gesztenyével, sajttal, vagy jogurttal, vagy akár kokuszjogurttal kínálhatjátok, akár hús mellé is. Nagyon jó gyakorlat az is, hogyha az étkezés mellé kínáljátok, már előre leteszitek, és ezáltal dönti el, hogy mikor, mit kezd majd vele. A legfontosabb dolog az, hogy kiüssétek azt, hogy ez különleges. Mert hogyha ez nincs meg, akkor ezáltal sokat tud csökkenni a csokolád iránti vágy. Tudnotok kell egyébként, hogy az, hogy nem kap 2-3 éves korig a gyerek csokit, általában nem befolyásoló tényező, mert ugye az, hogy valaki édesszájú, az nagy rész genetikai. A második nagyon fontos faktor pedig a szülőknek a viselkedése az édességgel. Tehát, hogyha mondjuk ti szülőként nagyon vonzódtak az egyes édességekhez, akkor gyakorlatilag az első lépés az lesz, hogy a saját kapcsolatotokat az édességgel javítsátok meg egy kicsit. Emellett azt is muszáj elmondanom, hogy ha esetleg nem hallottátok eddig, hogy 2 éves korig érdemes kerülni az ilyen édességeket, kerülni a cukorral készült ételeket. Természetesen ez nem az édes ételeket jelenti, tehát mondjuk banánt vagy mazsolát lehet így fogyasztani, hogyha ugye a különböző orálmotoros képességek, tehát hogyha stabilan tudja már az ételeket elfogyasztani a gyermeket, de ugye ezt nem lehet azt mondani, hogy ettől vagy attól fogyaszthatóak ezek az ételek, mert ugye mindenki egy kicsit más lesz, más kell benne megfigyelni, hogyha valamilyen elcsúszásotok van a rágásod, pedig érdemes szakembert felkeresni. Ugye, miután tudjuk, hogy nagyon sokszor megjelennek már ugye a bölcsödében, óvodában is ezek az édességek, ezért nagyon érdemes ráfókuszálni a megfelelő edukációra, amelyet nyújtunk a gyerekek számára, és ezáltal a saját kis belső kontrolljukat erősíteni, és egy nem félelem alapú kapcsolatot képíteni az édességekkel.